Sziasztok! Ez itt a hétköznapi buborék.blog.hu, és köszönöm a Csiga videónak, hogy csinál nekem egy videóbejegyzést, ez lesz az első. Túl vagyunk a 150. blogbejegyzésen, és úgy döntöttem, hogy lesz néhány videó is. Méghozzá az egyik legnagyobb buborékon, az esküvőn fogjuk kezdeni. Való igaz, hogy nem hétköznap van, de hát ez nem is egy hétköznapi dolog. Úgyhogy le is támad a mennyasszonyt, hogy kérdezzek tőle egy frappáns kérdést, amire ő még nem számít. Hello, szia! Szia! Annyira gyönyörű vagy és csodálatos. Ugye ez a hétköznapi buborék.blog.hu, ami arról próbál írni, hogy a hétköznapban felelhető csodák. Te most hogy érzed magad? Neked milyen érzés az, hogy most itt állsz mennyasszonyként? Hát először is nagyon csoda, hogy kapok levegőt. De egyébként nagyon-nagyon jó dolog, tehát nálunk hozzátartozik, hogy ez nem az első esküvőnk. Decemberben már összeházasodtunk, de nem akartuk kihagyni ezt a csodát. És részét. Megéri gyerekkorunktól kezdve ezt rajzolgatni, álmodni, meg hercegnőset játszani? Tényleg olyan érzés? Mesélj, milyen érzés mennyasszonynak lenni fehér ruhában? Én tudtam, hogy ha egyszer megházasodom, akkor ez így lesz, tehát nem akartam soha ilyen szűkkörű eseményt, de megéri mindenképpen. Tehát az, hogy itt van az egész családom, az összes szerettem, és mindenhol mosolygó, boldog ember látok magammal szembe, ez megér mindent. A szerelmes arra után kérdezzünk meg pár vendéget is, hogy vajon nekik buborék ez a lakodalom. Szóval ez itt a hétköznapi buborék.blog.hu. Szerintetek mi az a buborék? Hát, amit levegővel és szaponnal és vízzel összekeverünk, és akkor ilyen gömb alakú buborékok jönnek ki. És a szerelem az egy buborék? Hát... igen. Szerinted a szerelem jó dolog? Igen. Mi a jó a szerelemben? Jó. És kik szerelmesek egymásba? Egy lány és egy fiú. És az Eszti meg a Dani szerelmesek egymásba? Igen. Nagyon? Igen. Köszi! A blogomnak az a címe, hogy hétköznapi buborék, a hétköznapi csodákról szeretnék írni. Mit gondolnak, hogy az életben mik a legszebb hétköznapi csodák? Nem tudom. Nem, majd a várakozást kivágjuk, és olyan lesz, mint a spontán jönne a válasz. Szóval kicsit akkor mondom, tehát a lényeg, hogy így minden nap leírok valami szép dolgot, amitől a hétköznapok is szebbek lesznek, ami minden nap különleges, és arra gondoltam, hogy az esküvő elég különleges alkalom, hogy csináljunk egy bejegyzést, és kíváncsi vagyok arra is, hogy akik nálam már kicsit többet éltek, ők mit gondolnak, hogy mi a csoda az életben, mik a buborékok. Mi a csoda az életben? A szerelem, a békesség, a család. Az egészség. Egészség. Hogy érzik most itt magukat? Nagyon jól. Hát közeli hozzátartozónk, úgyhogy... És mit gondolnak, hogy Esztinek meg Daninak mi a legnagyobb buborék most? Mi az, amit ők éreznek az esküvőjükön? Hát, boldogságot, reményt. ők szerintem reménnyel vannak tele a jövőre nézve. Mind a kettő nagyon boldog szerintem, van is miért. Meg elég talpra esettek, úgyhogy szerintem ők megoldják az életben az összes problémát. Ezt jó hallani, hát ez több, mint egy hétköznapi buborék. Szóval ez most itt egy interjú buborék, és nem biztos, hogy válaszolsz. Szerinted mi a hétköznapban a legjobb buborék? A hétköznapokban. A hazaérés. A hazaérés? Hú, ez tök jó, mesélj előre az érzésről. Hát a hideg és ellenséges külvilágból hazaérsz oda, ahol senki nem bánt. Ezt csak konkrét vagy átvitt értelemben is gondolod? Például hazaérés, amikor megérkezel valakihez, amikor eljutsz oda, hogy valakinek kimondod a boldogító igent? Nem értem a kérdést. Az is egy hazaérkezés, amikor kimondod a boldogító igent valakinek? Valószínű, igen, úgy is lehet értelmezni, persze. De mit gondolsz az esküvőkről? Az esküvők? Csak őszintén. Mit lehet gondolni egy esküvőről? Tök jó, nem? Szerinted tök jó? Szerintem az. Miért? Nem tudom, sok ember van, ünnepelnek valamit. Berúgnak, isznak. Szerinted fontos, hogy kimondja egymásnak egy szerelmes pár a boldogító igent? Szerintem ez egy hülye kérdés. Mert hogy így igazából benne van a kérdésben a válasz. Tehát ha azt mondom, hogy így persze, hogy fontos, miért ne lenne az? Tök jó. Tehát, hogy így, hogy mondjam, valahol kell talán az, hogy így
egy ilyen megerősítés, de azt gondolom, hogy enélkül is működhet egy dolog, működhet egy kapcsolat. Hát ez egy működő kapcsolat, amit itt látunk. Köszi szépen! Szerelemről hallottunk a gyerekektől, esküvőről hallottunk, hogy fontos vagy nem. Való igaz, enélkül is működik, viszont ez tényleg egy olyan csoda, hogy a mennyasszonytól hallottuk, ami nagyon-nagyon megéri, egy nagyon nagy boldogság. Ez nem egy hétköznapi buborék, ez annál sokkal több. Egy életre mondjuk ki, ez egy csoda. Köszi szépen!